Akkor most készítsük el a nyuszi fülét. Első körben varázsgyűrűvel fogunk kezdeni, a varázsgyűrűben pedig 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni. Kihúzom a zsinort, hogy ezzel egészen közel, szorosra tudjam húzni a varázsgyűrűnek a körét, és ezután készíteni fogok 5 darab rövid pálcát a körön belül. Ezután a kilógó zsinort megpróbálom nagyon-nagyon szorosra összehúzni, amennyire csak lehet, ezzel óvatosan, mert ilyenkor könnyedén el tud szakadni. Majd összekapcsolom az elejét a hátuljával, és ezzel elkészültem az első körrel. Első körben 6 darab rövid pálcánknak kell lennie. Ezután minden egyes szembe dupla rövid pálcát fogok készíteni, azaz a második sor végére 12 darab rövid pálcánk lesz. Közelebb hozom, hogy jól látszódjon, mert a szürkébe azért elég nehéz látni. Minden egyes szembe dupla rövid pálcát fogok készíteni. Érdemes számolni a szemeket, biztonság kedvéért, hogy ne legyen se több, se kevesebb. Pontosan annyi legyen, amennyi meg van szabva. A sor végéhez érve 12 darab rövid pálcát kell, hogy kapjunk. Ezután jön a harmadik sor, itt egy rövid pálca és egy dupla fog készülni. Egy rövid pálca, egy dupla, egészen a sor végéig, és a harmadik sor végén összesen 18 darab rövid pálcánknak kell lennie. Érdemes beletenni egy jelölőt, amit én itt elfelejtettem, de érdemes egy jelölővel jelölni, hogy honnan indultok el, és akkor biztosan nem tévesztitek el a szemeket. Itt én végig számoltam a szemeket, és úgy lett meg, hogy tudtam, hogy mikor van a 18 darab rövid pálca. Szóval egy rövid pálca és egy dupla, egészen a sor végéig. Ez volt a harmadik sor, a sor végére 18 darab rövid pálcának kell lennie. Most pedig jöjjön a negyedik sor. Igen, ide teszek egy jelölőt, a biztonság kedvéért, hogy tudjam, hogy hol van a sor eleje és a sor vége. Jöhet a negyedik sor. A negyedik sorban 2 darab rövid pálcát és egy duplát fogok készíteni a harmadik láncszemben. Majd ismét 2 rövid pálca, egy dupla, 2 rövid pálca, egy dupla, egészen a sor végéig, és hogyha a sor végéhez érek, ennek a sornak a végén összesen 24 darab rövid pálcánknak kell lennie. Ugyanúgy, ahogy a másiknál, mint láthatjátok, szépen haladunk lefelé a sorokkal, és ilyen formát fog felvenni a nyuszinak a fülét, nem kell kitömni, ezt csak simán laposan összehajtva fogjuk horgolni. Szóval 2 sima rövid pálca és egy dupla a harmadik láncszembe. A sor végére pedig 24 darab rövid pálcánknak kell lenni. A jelölőnk nagyon szépen mutatja, hogy mikor érünk a sor végéhez. Jön még itt 2 darab rövid pálca, és egy dupla az utolsó szembe. Ez volt a negyedik sor. Most jön az ötödik sor, itt pedig már 3 darab rövid pálcát és egy duplát fogunk készíteni. Ha esetleg nincs jelölőtök, akkor úgy tudjátok megnézni, hogy honnan kezdtétek, hogy a körnek a középpontjából van egy kiálló rész, mint egy
csigabigánál, és az a kezdeti pont és a végpont mindig. Most pedig 3 darab rövid pálcát készítünk, és a negyedik szembe egy duplát. Ezzel a vastag fonállal nagyon-nagyon egyszerű dolgozni, nagyon gyorsan lehet vele haladni szerencsére. Három rövid pálca és egy dupla. A sor végére, ez volt az 5. sor, a sor végére pedig 30 darab rövid pálcánknak kell lennie. Egy, 2, 3 rövid pálca, és egy dupla, és az utolsó, három rövid pálca és egy dupla. Ezután a sor után, amikor a végéhez érek, haladni fogok lefelé, és sima rövid pálca sort, 4 darabot összesen, és itt nem lesz szaporítás, nem lesz semmi, sima, egyszerű, rövid pálcákat fogok készíteni, 4 darab soron keresztül kell lefelé haladnom, ezzel fog a nyuszinak a füle egy kicsit ilyen lefelé állós lenni, elindul úgymond ez a beszűkülés. Igen, itt 3-at mutatok, de valójában 4 sor, amit lefelé kell haladnom. És a 4. sor után pedig jövök vissza. Elkészültem a 4 sorral, és most jöhet a 10. sor, mert hogy ugye eddig 6-tól 9-ig haladtunk lefelé, ez volt a 4 sor, jöhet a 10. sor, itt pedig elkezdünk már egy kicsikét fogyasztani a nyuszinak a fülét. Úgy fogunk fogyasztani, hogy mindig az első szemünk lesz a fogyasztás, az első 2-t összevonjuk, és utána haladunk 13 darab láncszemet. Majd megint összevonjuk, és megint haladunk 13 darab láncszemet. Vagyis hát rövid pálcát, pontosabban, bocsánat. Szóval egy fogyasztás, 13 darab rövid pálca. A fogyasztás az mindig 2 szálnak az összefogásából történik. Ezután megyünk tovább sima, egyszerű rövid pálcákkal, összesen 13 darabot. Ezt a fogyasztást és rövid pálcát 2-szer fogjuk ismételni, a sor végére pedig 28 darab rövid pálcánknak kell lennie. Most újra fogyasztunk egyet. Hármat összekapcsolom. És ezután készítek még 13 darab rövid pálcát. Végére megyek a sornak, és jövök vissza. Végére értem a sornak, ebben a sorban pedig sima, egyszerű, rövid pálca sort fogunk készíteni. Összesen 28 darab rövid pálcát. Ebben a sorban nem fogunk fogyasztani. Sima, rövid pálcákat fogunk készíteni. Végig megyek a sornak, és jövök vissza. Most megint ismét fogyasztás fog történni, az első szembe fogyasztunk, majd készítünk még 12 darab rövid pálcát. Ezt 2-szer fogjuk ismételni, és így a sor végére 26 darab rövid pálcánk lesz. Szóval egy fogyasztás, 12 darab rövid pálca, ismét fogyasztás,
és ismét 12 darab rövid pálca. Megint fogyasztunk, és ezután ismét jön 12 darab rövid pálca. Végére megyek a sornak, és jövök vissza. Elnézést mindenkitől, valahogyan törlődött a videó, amit eddig felvettem, úgyhogy szeretném nektek elmondani így lépésenként, hogy hogyan készült a fül. Van róla egy fél felvételem a 12. sorig, azt így bejátszom nektek, és utána pedig akkor elmondanám, hogy hogyan van tovább. Szóval a 12. sorban úgy fejeződik be a videó, hogy egy fogyasztás és 15 rövid pálca. Nem, bocsánat, 12 rövid pálca. Aztán megint egy fogyasztás és 12 rövid pálca. Ezzel a 12. sorban összesen 26 darab rövid pálcával fejezzük be. Majd jön a 13. sor, a 13. sorban sima, egyszerű, 26 darab rövid pálca. Aztán jön a 14. sor, amelyben megint fogyasztás és 11 darab rövid pálca, és ez kétszer ismétlődik, a sor végére összesen 24 darab rövid pálcának kell lenni. Jön a 15. sor, ismét egy sima, egyszerű rövid pálca sor, nincs fogyasztás, nincs szaporítás, 24 darab rövid pálcát készítünk. Jön a 16. sor, a 16. sorban egy fogyasztás és 10 rövid pálca, és ezt is kétszer ismételjük, és a végére 22 darab rövid pálcánknak kell lenni. Jön a 17. sor, 22 rövid pálca, sima, egyszerű rövid pálca sor. 18. sor, egy fogyasztás és 9 darab rövid pálca. Ez ismét kétszer ismétlődik. Ezután jön a 19. sor, abban pedig 20 darab rövid pálcánknak kell lennie. Majd jön a 20. sor, amiben egy fogyasztás és 8 rövid pálca van, ez ismét kétszer ismétlődik, a végére 18 darab rövid pálcánknak kell lenni. A 21. sorban pedig 18 darab rövid pálcánknak kell lenni. És végül jön a 22. sor, itt egy fogyasztás és egy rövid pálca van, itt ilyen hirtelen gyorsan be kell fogyasztani, szóval egy fogyasztás, egy rövid pálca. Ezt 6-szor ismételjük egymás után, és utána pedig a 23-tól a 30. sorig, vagyis 7 soron keresztül pedig ezt a 12 darab rövid pálcát fogjuk ide meghorgolni. Szóval 7 soron keresztül. Ebből 2 darabot kell készítenünk, mivel hogy a nyuszinak ugye 2 füle van, páros füle van, és a nyuszi fülét úgy fogjuk felvarni, hogy az egyiket ide szélre az egyik oldalra, a másikat pedig a másik oldalra. Itt van középen ez a középrész, nem tudom mennyire látszik, és ezt a középrészt így két oldalról fogjuk megközelíteni, és így fogjuk felvarni a nyuszi füleket. Ezeket én most felvarrom, és utána jövök vissza, és megmutatom a végeredményt. Sikerült felvarnom a füleit, szerintem nagyon kis cuki lett, össze-vissza dobálható is akár, így is rakható, vagy úgy is. Ez már igazából tőletek függ, hogy nektek hogyan tetszik, hogy hogyan állna jól szerintetek neki a fülecske. Nekem így nagyon-nagyon tetszik, és még most, ami hátra van, hogy készítsük el a farkincáját, és még úgy gondoltam, hogy készítenék egy szép kis rózsaszín virágot a fülébe, hogy igazából ugyanolyan színűt, mint a maga a nózia, de ezt majd később még megmutatom, szóval a következő videóban a farkincáját fogjuk elkészíteni. Ez a videó most ennyi lett volna, remélem, hogy tetszik nektek, és hogy könnyedén el fogjátok tudni készíteni. Hogyha igen, annak nagyon örülök, és hogyha tetszik, kérlek nyomj egy lájkot, egy megosztást, és valami kedves kommentet hagyj itt nekem, mert nagyon szeretem, amikor kommenteltek a videó alatt.
és hogyha van kedved, akkor gyere és tarts velem a többi részénél is. További szép napot nektek, jó alkotást, sziasztok!